Valóban igaz, hogy új edzővel készülök mostantól kezdve a szegedi és az olimpiai bajnokságokra is. Nagyon sokat segít abban, hogy az adott formámhoz képest tudjak jól teljesíteni. Hál' Istennek tényleg nagyon jól működött ez az edzőváltás, és hát a jövőre nézve azt gondolom, hogy ez nagyon hasznos is tud lenni. Nagyon figyel arra, hogy a pulzusom is helyen legyen. Hát ugye emlékszünk arra, hogy mi történt pár évvel ezelőtt.